Sziasztok srácok, én Andris vagyok, itt lennénk újra a CMT-en, és ez itt a szerelő sorozat következő része lenne. Jól tudom, az ötödik, ugye és most ismételten szerelni fogunk, hát mi más is csinálhatnánk. Gyorsan belépek a szolgálatba, hogyha tudnák írni. Az egyik kolléga már lassan 40 perce off-kol. Elég jól bírja. Na nézzük, hogy van-e szabad box, mert ha nincsen, akkor az lesz, ami körülbelül egy-két órája. Segíteni kell a kollégáknak. De úgy látom, hogy van. Úgyhogy most tudok kocsit szerelni. Igen. Ja. Meg azt néztem, hogy mit csinál a gyerek, hogy így neki ment, kivitte az oszlopokat. Nem tudtam kiigazodni ezen. Bazd meg, elfáradtam. Aj, de úgy utálmeztem, hogy totálkáros minden kocsi. Köszönöm, hogy elkezdítom a kocsit. Valamit segítenem kell neki, mert soha nem fogunk beérni így. Oké. Okay. Még szerencsé, hogy izé, csak két alkatrészt törött rajta, meg ugye a motor. Mi az, sajnálom, ez a szabály. Ja? Oda tolj be, szembe, oda. És akkor itt hagyja. Hát, Móni, segítsél már. Van súlya, biztos neki. Ahhoz képest, hogy csak egy Peugeot. Jó, ne, jó, nem kell tovább tolni, az úgy már megfelel. Na, akkor nézzük is, ugye ez a gyalsó kategóriás kocsika. Ugye van neki egy lökhárítója, egy puzzolcsi, egy csomagtartó, ami 40, az 60, meg fekete füst. Ez 200, úgyhogy 260 dollár lesz, uram. Mindjárt majd itt mondok be neveket, miközben viszem ezeket a cuccokat. Elég sokan vagytok most is. Szóval ugye majd még közben beszélek erről a... Ez a tetszett, majd kiveszi belőle a 200 dollár. Majd ugye erről, hogy mi van most a frakcióban, meg hogy én meddig szándékozom bent lenni. Meg majd ugye kiderül, hogy mi lesz pénteken a megbeszélésem. Jó, van, átadtam neki már. Na. Akkor kezdjük először is a nevekkel. Ugye most nem tudom pontosan hányan, de elég sokan kértétek, hogy mondjuk be a nevüket, ugye akkor kezdem is. John Carmen, Dravor Zoltán, Alvarez Hutchinson, Patrick Benjamin, Takács T. Zoltán, Puracek Troy, aztán John, ja, ő már volt, ugye ő kétszer is megkért, aztán James Tevárt, és Blake Bryan, és még volt egy, mindjárt mondom, Michael Clifton. Ugye ti kértétek, hogy mondjuk be a neveteket, vagyis tőlem ti kértétek. Na akkor ez megvolt ugye. Na és akkor most beszéljünk arról, hogy ugye a frakcióba meddig szándékozom bent lenni, meg hogyan van ez, ugye. Ugye a heti
100 000 dollárt, ugye, amit le kéne adni, ugye azt eddig mindig leadtam, ugye még plusz is van nálam, bőven belőle, még egy-két-három hétig, hát háromig nem, de kettőig le tudnám adni. Csak ugye van egy olyan, ugye a 100 000 dollár mellé, hogy ugye most nem hetente, hanem 2 hetente van ez a meeting, ugye a megbeszélés, és ugye itt megvan, hogy még 40 órának meg kell lenni a 100 000 dollár mellett, vagyis nem tudom 40 óra pontosan-e, ugye 2500 perc, 40-41 óra körül van, azt hiszem, vagy 42, nem tudom. Ugye nekem ez múlt héten nem volt meg, vagyis nem múlt héten, hanem előtte héten, ugye amikor volt az ezelőtti megbeszélés, ugye akkor ott se voltam. Aztán ugye nem is kaptam ugye rangemelést, pedig jó lett volna, mert ugye kaptam volna elvileg ilyen műszakiztató cuccot, nem tudom mi a neve most, nem jut eszembe így. Aztán ugye nem kellett volna folyamatosan a többi kollégát így zaklatni vele, hogy jöjjenek már meg, mikor jönnek. Na ugye, most így kell, mert ugye nem kaptam. Na aztán, mert ugye nem is kaptam rangot, na mindegy, aztán ugye most ismételten leadtam ugye a 100 000 dollárt, ugye most ez a második hét, most pénteken lesz ugye a megbeszélés majd, az ehetit is, vagyis ugye nem úgy van a hét, hogy hétfő, vagy vasárnap, meg hétfő, meg izé, hanem péntektől péntekig van ugye. És ugye én az ezelőttit is már adtam, meg a mostanit is, ugye tegnap adtam, azt hiszem szombaton, és ugye nem akar kijönni. Akkor ugye leadtam, és akkor csak ugye az lesz a baj most is, hogy nem lesz meg a 40, na mindegy 40 óra, most számoljuk 40-nek, nem lesz meg ugye, mert hát mostanában nem nagyon tudtam fentenni a szerveren, elég keveset voltam fel, ilyen napi egy, maximum 2 óra, de szerintem még sokat is mondok. Hát, majd még kiderül, mert ugye le fog telleni, és már nem tudom, letelte, vagy most pénteken telte, vagy jövő héten pénteken ugye letelik az 1 hónap, hogy benn vagyok a frakcióban. Hát nem tudom, hogy még maradjak-e, nekem tetszik úgy, csak ugye úgy jövök fel, hogy hát nincsen kedvem feljönni most, játszok mással, ugye meg nem mindig van kedvem szerelni, mert ugye egy idő után unalmas már. Hát aztán feljövök, utána meg nem is tudom, nem is akarnák felépni. Ugye akkor nagyon csinálnám, csak ugye, hogyha most lenne egy ilyen, hogy egy hétig, másfélig nem kéne ezt csinálnom ugye, akkor utána megint egyből megjönne a kedvem hozzá. Úgyhogy jó is lenne. Ez egy forma nyargányok árverésre kerülnek 15.00-kor Palomino mellett. Jó, ugye ott van az új forma. Elég faszán néz ki. Egyszer még Palominóba laktunk, akkor ugye Billel jöttünk ki onnan, aztán ugye Skyline-nal mentünk, jött szembe egy R8-as, szembesávva, azt bebúrultunk oda a farmra. Az volt a szerencse, hogy nem volt ugye ott senki. Mi az motorház? Háztetőt. Gyorsan megjavítjuk a motort is, aztán kész is lesz a kocsi. Ugye Benedeket meg kirúgták a frakcióból, mert ugye gondolom nem is adta le a izét, a heti leadandót, meg szerintem nem is volt meg neki az órája. Mondjuk szerintem az volt az egyik, hogy ok ugye, hogy nem adta le a, mi a nevét, a, nem a pénzt nem adta le, hanem nem volt meg az órája, mert ugye egész héten nem volt fent, amikor fent kellett volna lennie. Mert ugye azt hiszem szar volt a nete, vagy nem is tudom mi volt. De mondom neki, hogy írjon, kétszer is írtam neki, hogy írjon inaktivitási kérelmet. Erre egyszer nem írt. Könyörögtem neki, aztán ugye baszott rá, ugye, és ki is rúgták a frakcióból. Hát nem hitt nekem. Na mindegy. Srácok, ez a
videó most ennyi lenne. Mondtam így, most betartom ezt a rövid szerelős részt. Hát ha szeretnétek, hogy még maradjak a frakcióba, vagy valami kérdésetek van, írjátok meg kommentbe. Lájkkal jelezzétek, hogyha tetszett a videó. Iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!